Hogyan öltöz kurvának? Gyertek és vetközzünk le együtt. Vagy nézzük, hogy honnan vannak a ruháim, mint például ez a keresztes tanga. Ez a Named Collective nevű márkától van. Nem nagyon extra, hogy hát ez így kilátszik egy ilyen kis kereszt a derekamnál. Az egyik ilyen leopárd mintás, a másik meg fekete netsz, mind a két oldalon van ilyen kis masni. Meg csizma, és a nyúl hozzá. Ez Dolskiről van, tényleg nagyon-nagyon kényelmetlen, mert amúgy ez egy ilyen platformos csizma, tehát alapból magas sarkuban áll. Nagyon-nagyon jól néz ki. Mindegyik nadrágomhoz, az övbújtatóra így fel tudom ezt csatolni, vagy láncra akár. Volt olyan, hogy ide a nyakamba tettem egy cipzára. Farmer nadrág, berskás, 38-as méret, tehát ez is egy 2 számmal nagyobb a saját méretemnél. Utálom, hogyha valami szűk. Ez egy ipari lánc, biztos tűvel, az öv pedig Shine. És a felsők, amik voltak rajtam, mind a kettő Shine. Az ilyen kis egyszerűbb felsőket, toppokat amúgy szeretem onnan rendelni, hagász, ha nem, arra nyilván próbálok figyelni, hogy ne ilyen nagy márkáknak a koppintása legyen. Tetszik ez a non-figuratív minta, szinte mindenhol amúgy tetkóban ezek vannak rajtam. Kiegészítők, igazából minden, ami rajtam van, Shine-es. Ez a szőrös lakblazer, H&M-es. Azóta is nehéz elképzelni, hogy onnan van. Kb. 3 éve vettem, de tényleg Ciextra. Kedvenc táskáim, mutatom közelről, ugye ez volt rajtam a videóban. Annyira különleges, gyerekek, még amúgy egyszer se volt rajtam, mert ehhez akarok egy ilyen felsőt csinálni magamnak, vagy egy ilyen ruhát, amit szintén így kiszegecselek. Vásárol vannak amúgy. Azt hiszem 7000 forintért vettem a 2-t, egy kis kedvezménnyel. A kabát, Bershka, férfi osztály, XL-es méret. Szeretek férfi osztályon vásárolni, mert végre találok ilyen jó bő darabokat. Jóval túllóg a karomon az ujja, olyan mintha nem lenne kezem, de pont azért tetszik. És akkor az usanka, ez nem tudom, hogy honnan van, mert karácsonyra kaptam. XXL-es méret. Kicsit néha így belóg a fejembe, de ez is ezért tetszik. Meg legalább jó nagy. Nem tetszenek az olyan usankák, amik ilyen kis picik. Azt akartam, hogy egy ilyen jó nagy sapka legyen a fejemen, hogy ilyen main piece legyen. Azt hiszem ennyi. És ugye ez lett a végső orosz bás szettem. Na